Következik Deli Bajazid, a török vitéz, a rettetetlen harcos, akiről egy gyönyörű ének született. Deli Bajazid egy fiatal férfi volt, oszmán szokás szerint a énekben a férfiúi arc élét is dicsérik a versben. Megvizsgálják egymás ellenfelét, megfelelő a tárgyalás, megelőző tárgyalásoknak megfelelő a penge, a hosszát összemérik, megnézik, hogy nincs-e megmérgezve, egyéb fegyvert rejte, esetleg a ruházata, tiltott volt ezek a dolog, illetve amit bevállaltak, nyilván azt betartották, megtartották, így például ugye nem lehetett egyéb eszköz náluk. Úgy láttam, mindenki egy gyakorlott, jó kardforgatónak tűnő vitéz. Deli Bajazid higgadtan figyeli ellenfelét. A Deli Bajazid a török oldalon, a kék kaftánban látható fiatal janicsár. A magyar keresztény harcos egy idősebb, a Deli Bajazidtól idősebb, nyilván jó, több párbajon túllévő. Összecsaptak a pengék. Csapatok lelkesen éljezik Máriához, Jézushoz, illetve Allahhoz imádkozva. A zene kilépnek a helyükről, a bíró visszaigazítja őket. Úgy látom, hogy a fiatal vitéz erősen megtapasztalta a pengét, hogy forgatja, megfigyelte a keresztény vitéznek. Egy vágásfitbe tovább folytatja a párbajt. A magyar vitéznél megfigyelhető, hogy hol jobb, hol bal kézzel forgatta a pengét, ez rendkívül ritka, nagy kartudásra utal. Újra összecsapnak, amikor is most bal kézben fogja a pengét a magyar vitéz, és Deli Bajazid meg nyomja egy kicsit. És egy erős hasvágás, egy fej és egy oldalvágással Deli Bajazid győzött. Ebben az esetben ugye a magyar vitéznek a javai a Deli Bajazidé, ezek a javak általában a pengébe, a kardba, a ruházatba merülnek ki, hiszen életüket a katonaságnak, a végvári vitézségnek szentelték, mindenük a fegyverük volt, illetve a ruházatuk, ami rajtuk volt. Elviszik a keresztény vitézt, a második párbajra fognak készülni, pontosan nem tudjuk, hogy kik fogják ezt elkövetni. Egyszer.